előtte magyarok a nagyvilágban. Nyáron nálunk leginkább csak bosszúságot és kialvatlanságot okoztak a szúnyogok, idén volt belőlük bőven. Ha azt vesszük, szerencsések vagyunk, mert nálunk nincsenek például maláriával fertőzött szúnyogok. Bizony, a WHO szerint évente 850 000-en halnak meg maláriában, különösen a gyerekek. A betegség ellen leginkább megelőzéssel lehet védekezni szúnyoghálóval, vagy éppen rovarírtó sprével. A vérszívóktól azonban nem csak kemikáliákkal lehet megszabadulni, az irtásnak van úgynevezett biológiai változata is, ami pedig tulajdonképpen magyar találmány. Siri Zsuzsa beszélgetéséből kiderül minden további. Izraelben él a szúnyogok biológiai módszerrel történő irtásának felfedezője, a világ egyik leghíresebb szúnyogkutatója. Joel Margalitnak hívják, de a Héber név mögött egy magyar gyökerű, Újvidékről származó ember rejtőzik. 60 éve már Izraelben vagyok. Hol született? Én Bácskában, a Szabadka mellett Csantavére. De akkor nem Joelnek hívták? Nem, akkor Jenőnek hívtak. Margalit az édesanyámnak az első neve, amikor meghalt, azt vettem magamra, és azelőtt Wolberger voltam. Mint megtudtam tőle, életét egy szerencsés véletlennek köszönheti. Bácsalmai gettóba szállítottak be bennünket, és körülbelül 2000-ből több mint 1500 Auschwitzba kerül, és mi véletlenül ott álltunk, ahol beraktak vagonba, ami a végén Ausztriába ment, és nem Auschwitzba. Ausztriából táborból ott dolgoztunk egy kicsit, és Theresienstadtba vittek, és ott szabadítottak fel bennünket az oroszok. És akkor hazamentünk, és 2 év után, vagy 3 év után eljöttünk Izraelben. Joel Margalit professzor élete eleinte Izraelben sem volt könnyű. Nincs terembe, vándorlóként munka mellett végezte iskoláit. Mentem kibucba, tanultam a nyelvet 1948-ban, 15 éves voltam. 1 év után anyukához mentem Jeruzsálemben, ahol én dolgoztam naponta biblikus állatkertben, este tanultam gimnáziumokat. Befejeztem az esti gimnáziumot. Utána már katonaságba kerültem, mint 18 éves voltam, és pontosan egy olyan intézetben, katonaságban, ami foglalkozott tanulmányokkal. Elküldtek a katonaságból az egyetemre pár hónapra, megismerti a szúnyogokat, és akkor én mentem tanulni. Azért tanultam zoológiás, entomológiát, rovarokkal, és úgyhogy az egész életemben rovarokkal és szúnyogokkal foglalkoztam. A fiatal tudós a doktorátus után a 60-as évek elején az éppen formálódó Beersevai Ben Gurion Egyetemen kapott katedrát. Ezen az egyetemen tanít a mai napig. Az áttörést, a szakmai világhírt tudása mellett egy véletlennek is köszönheti. Kerestem valamit, és véletlenül találtam. Én valójában annak idején parazitikus gombák voltak, szúnyogok, lárvám, és azt kerestük. És amikor látok ezeket a megdöglő lárvákat, azt hittük gombaból. Amikor a laboratóriumba hoztuk, akkor látok, hogy a természetbaráti baktérium specifikus csak a szúnyog lárvák ellen. A szúnyogokat írtó, a természetben is megtalálható baktérium áttörést jelentett a vegyszeres szúnyogírtás és a szúnyogok terjesztette betegségek elleni harcban. Ráadásul a baktérium különleges felépítése miatt nem tudnak kialakítani vele szemben ellenállást, rezisztenciát a szúnyogok. Margalit professzor ma is tanít. Saját doktoranduszai vannak az egyetemen, kutat is. Jelenleg a legyek biológiai irtását keresi, azok ugyanis határokat nem ismerve áttelepülnek a tyúktenyésztő farmokról a szállodákhoz. Segíteni próbál, hogy ezentúl ne keseríthessék meg a holtenger mellett nyaraló turisták életét. Emellett tartja a kapcsolatot kollégáival az egész világon. A Csantavérről elszármazott világhírű tudós innen messziről, Beerseva melletti otthonából is különös figyelemmel kíséri a magyar szúnyogírtás helyzetét. Tulajdonképpen Magyarországon is Szegedi Egyetemen gyártják, Benkő Laci vezetés alatt Magyarországon is kíséreztek ezzel, de viszont volt kormányok nem fordították erre pénzt, de most úgy mondták nekem, hogy az új kormány fog alapot létrehozni, hogy a biológiai programhoz pár millió euró budgetet fognak alapítani. Joel, azaz Jenő Margalit szúnyogkutató,